Sziasztok, én Roli vagyok, és ez egy Hunger Games lenne, és itt van előttem Septimus, az awesome admin, itt van Trape is, velünk, ugye, úgyhogy... Aki jöhetne arénába, szeretnék arénázni. Trofének ma írtam, hogy most videózok, de... Septimus az előbb ott tafkót fönt lájolva. Jaj. Például indítod a szervert. Vagy szervert, már arénát. PLS. Ja, épp vidézek. Eddig elindították. Nem tudom, ez a videót miért is indítottam el. Hárunk írjuk. Trape. Nekem. Aha. Hogy is hívják? Nem sé. Várjunk. Hol van? Hol is van? Hol van? Azok. Hogy mennek oda? Fel. Ja. Ja. Akkor. Lém. Gyere már lém. Ő itt. Troll Face 2004. És innen küldöm neked, hogy iratkozz fel és lájkolj. Jó? VLS. Úgyhogy. Na. Akkor. Gyere. Mikor fogod? Lesz. Szerintem. Hát szerintem. Ha nagyba így most nem sokára befejezem, akkor. Na, kidobott. Jó, oké. Nem baj, visszamegy gyorsan. Mi a bajod? Na. Az nem tudom mi volt. Azt hiszem 4-en voltam. Igen. Trollface itt van. Trollface jöjjön ide vissza.
Jó. Trollface is itt fog velünk tartani. Mindjárt jön. Remélem. Innen küldöm, hogy írd le kommentbe, hogy mi a Skype neved. Majd felveszlek és akkor vidézhetünk. Na, meg mindig beteg vagyok, azért bocsássatok meg. Na, jó. Oké. Na, légy szíves, gyere vissza. Hogy hívnak, nem tudom. Trollface. Elfelejtem mindig. Hát ez ilyen most, ez ilyen csak kis videó lenne. Nem mondanom, hogy Hunger Games-eztünk, de azért nézzétek meg. Jó, PLS. És hova tűnt? Nem is itt voltam. De itt voltam. Itt voltam. Na. Nem nevezem ezt valami nagy vidézésnek, de... Vargas MC. Ezzel még nem is voltam. Voltam, nem tudom. Kiszövi. Mert... Tízek. Én. Oks. Akkor te is iratkozz fel. Vargas, jó? PLS, jó? Volt-e? Szerintem az a HG még benne lesz videóban. Két percig veszem. Még. Na jól kezdek. Jó, PLS, oké, PLS. Na! Aztán még tavaly itt a nagy pró, nem? Na. Jó, oké. Adsz kardot, PLS adsz kardot. Na. Ó, kösz. Gyere erre, PLS. Elköszönünk. Na, azt megöljük. Nem tudom. Azt hittem van itt valaki. Állj meg, seggarc. Jó, nem vagy ez. Na, lépj ki. Azt hittem. Állj meg, PLS. Állj már meg, PLS. Le kell állítanom a felvételt. Állj. Leállítom a felvételt. Gyere mellé. Én Roli voltam, és itt volt olyan Vargas MC. Sziasztok! Ja, igaz egy kicsit izélünk, itt hülyéskedünk. Szinte ugyanúgy nézünk ki. Várjál már. Jó van. Én mentem. Na,